Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Azok, akik már horgáztak olyan tavon, mint a franciaországbeli Rainbow, ami magában foglalja a kapitális halak megfogását, mégis rendkívül nehéz pályának számít, könnyedén a rabjává válhatnak. Először 2011 őszén horgáztam ezen a vízen, és most ismét lehetőségem nyílt, hogy Palmer Laci bácsival újból horgázhassak ezen a különleges tavon. Úgy gondoltam, alszok rá egyet, mielőtt meghozom a döntést, de már lefekvés előtt sikerült eldöntenem, hogy ide még én visszatérek. Ebben a döntésemben igencsak megerősített az is, hogy az előző 2 rész megjelenése után rengeteg pozitív visszajelzést és sok kérdést kaptam e-mailben Európa sok országából. Remélem ebben az epizódban is találtok sok olyan hasznos információt, amivel eredményesebbé tehetitek a horgászatotokat, és nektek is elérkezik az igazi nagyfogás. Tartsatok velem ismét, és el ne felejtsem, dőljetek hátra, élvezzétek a következő perceket, és szórakozzatok legalább olyan jól, mint az előző részeknél. Jelen pillanatban ismét a 19-es álláson horgászunk, azzal a különbséggel, míg ősszel a lehűlő, idén tavasszal a rohamosan felmelegedő vízben tesztelünk. Megérkezésünkkor verőfényes napsütés fogadott, majd másnap reggel, amikor nekikezdtünk a táborépítésnek és a horgászatnak, viharos erejű széllel és nagy esővel kellett számolnunk. Küldjed a déd nagymamát! Látva a jelenlegi időjárást, szinte hihetetlennek tűnik, hogy néhány nappal ezelőtt milyen ítéletidővel kellett megbirkóznunk, de most is bebizonyosodott az a mondás, hogy ami kellemetlen időjárás a horgásznak, az nagyon jó alap lehet a jó halfogásnak, hiszen a szomszédunkban horgászik ifjabb Gyöngyös Imre, akit már bemutattam nektek az előző részben, akinek már az első éjszaka a szakadó esőben sikerült fognia egy 30 kg 80 dekás tükörpontyot, majd rá néhány nappal egy több mint 26 kg-os tőpontyot. Mindkét halat viszonylag sekély vízből, a csatornák szélvédett területeiről, rendkívül akadós, nehéz terepről fogta. A tegnapi nap elkísértük Imit 2 végszellékének a befrissítésére, ahonnan ezek a gyönyörű halak érkeztek. Itt vagyunk abba a csatornába, ahol Imi a 2 20 fölötti pontját fogta. Megyünk, befrissítjük, és megmutatjuk nektek pontosan, hogy hol is volt ez. Ez szinte hihetetlen, hogy egy ilyen helyen ekkora kapitális méretű pontyokat lehet fogni. Ott egy kis akadó, azt kikerüljük. Egy szemféz 1-es waftás csalival harcsoliztam, és egy All-in Flumino Box stick mixet gyúrtam hozzá, és így fogom leengedni a 1,5 méteres vízbe, ide az akadó elé.
Marék bojli, és mehetünk. Csali a helyén, amíg visszaérünk, addig nézzétek meg ennek a fogásnak a képeit. Hát az első mehetett volna. Szája széle csont. De szép. Nagyobb, mint gondoltuk. Szóval mondta össze. Igen, 27-2-50 gyönyörű. Aha, teljesen jó. Gyere vissza! Jól van az. Láttátok, két ponton van megtörve a zsinór, az egyik ugye a kiálló fán, a másik pedig itt a zsinórvezetőn. Egy picit ugye itt meg kell kerülnünk, mert van egy fennakadó. Most megyünk arra a helyre,
ahol eddig Kisiminek sikerült kifogni a túra eddig a legnagyobb halált, ez 30 kg 80 deka, pontosabban 30 kg 775 g. Az előző hely is extrémnek mondható, de ezt meglátjátok, ez szinte felfoghatatlan. Azok, akik ilyen helyen még nem horgáztak, elképzelhetetlennek tartják első körben, hogy itt halat lehet fogni. Végszedik a helyén, kész az etetés, reméljük jönni nem még nagyobb is. Láthatjátok, hogy kell lavírozni jobbra-balra, hogy ki tudjunk jönni. Benne van. Itt láttátok, ott van egy akasztó, egy kampó, amiben megvezetjük a zsinort, úgy, hogy ne akadjon bele a fába. És innen már talán egy kicsit könnyebb dolgunk van, mehetünk vissza a partra. Ezek után nézzétek meg erről az extrém helyről kifogott a túra eddigi legnagyobb halált. Igen. Tetszett a cranberry, mi? Nem bírtam tényleg. Ne menj el! Szavasz! Nagyon fontos mindig, hogy leellenőrizzük a pop-upot, hogy úgy lebeg, ahogy annak lebegnie kell. Nézzük meg. Hát ez tökéletesen működik. Picit megmozgatom. Vízárammal könnyedén mozog, de nem mozdul el. Két fontos dologra hívnám fel a figyelmeteket. Az egyik az, hogy mivel nem kimondottan pop-uphoz használatos horgot alkalmaztam, ezért egy kis szilikon csőből a hajszerelőkét a horog öbléhez rögzítettem. A másik nagyon fontos, a pontos lesúlyozás, ugye, hogy úgy kell lesúlyozni, ahogyan láttátok a vízben, hogy úgy álljon a csali, tehát ne kelljen nagy szívóerőt kifejteni a halnak ahhoz, hogy fel tudja szívni a horgot, de nem minden kis apró hullámtól emelkedjen el a fenéktől. Ezzel kész, menjünk is húzzuk be. Feltettem a pop-upot, és most mosolyogni fogtok, de a legtöbb kapásom arra volt, amihez PVA-ba
a Flumino boxot bekeverve tettem, és egy kis mag van benne. Így felhelyezem rá. Beállítok mindent. Jó, irányba állunk. Ez egy jó helynek tűnt. Egyetlen hátránya, hogy pont láthatjátok, hogy ott egy akadó lent a víz alatt. Tehát azt az akadót, ha el tudom kerülni, akkor már elvileg meg lesz a hal, ha nem, akkor pedig vagy kompózunk, vagy elveszítjük. Ennyi, és még annyit teszek. Jó bevált magukból. Egy lapáttal pontosan rádobok. Mehetünk is. Van még egy érdekesség. Egy ilyen úgynevezett bohócot teszek fel a zsinórra, amelyen van egy fényvisszaverő. Ennek az a lényege, hogy amikor jövünk ki a csónakkal éjszaka, akkor ha rávilágítunk a fejlámpával, akkor tökéletesen látszik, hogy merre áll a zsinór. Ugyanis, ahogy megnézitek, elég sűrűn vannak a zsinórok egymás mellett, és csónakkal közte kilavírozni. Nem egy egyszerű feladat, de ez nagyban segíti a munkánkat. Említettem nektek a felmelegedő vizet, lássuk milyen csalit hoztunk erre a túrára. Az előtérben inkább az édes bojlikat helyeztük, ezen belül is a Phase 1-es, ami tulajdonképpen egy édes gyümölcsös, a Cranberry, ami nem más, mint egy áfonya, ez ebből Fluoro Pop-up, ez egy ilyen élénkebb színű csali, és egy nagyon egyszerű Eurostar bojlit, egy ananász és banán keverékét, tehát pineapple banán, ezt a 3 édes csalit hoztuk, és természetesen hoztunk azért magunkkal egy halas bojlit, ami Ace Lobworm, az ízvonala egy polip és tintahal, az a Squid & Octopus ízesítésű. Az előzetes bojli kiválasztásoknál nem is gondoltam volna, hogy ennek a bojlinak jelentős szerepe fog a horgászatomba. Igen, de azért még ne lőjük le a poént, még ne szaladjunk annyira előre. Először hadd mondjam el nektek, hogy miért is választottam ezeket az ízeket, miért pont ezeket, hiszen ugye azért az SBS csali repertoárja igen széles. Az Ace Lobwormmal kezdeném, az azért ugye nem maradhatott otthon, hiszen mint láthattátok az előző epizódban, a Kissimmee 2 brutálisan extrém, gigantikus nagy halat köszönhetett neki, tehát ez nem maradhatott otthon. A következő, ami szintén nem maradhatott otthon, a 2012-es újdonság, a Phase 1, aminek viszont Des Taylor, aki 2 héttel ezelőtt horgászott itt a tavon, köszönhet egy szintén kapitális 34 kg-os tükörpontyot. A másik 2 íz még ugye, ami kimaradt, az egyik az ananászos banán. Ezt őszintén megvallom nektek, ezt azért hoztam még magammal, mert láttam itt más horgászt, aki ezzel nagyon szép eredményt ért el, és akkor kíváncsi voltam, hiszen ilyen található a mi csali repertoárunkban, hogy megméretessük ezt a csalit, de mint láthattátok, ez ugye már is bevált, és már is mondhatni, hogy ennek van létjogosultság ezen a vízen. És az utolsó íz, a Cranberry Pop-up, azt pedig azért hoztam magammal, mert nekem ez a kedvencem a horgászatok alatt, és mindenféleképpen fontos volt, hogy hozzak egy olyan Fluoro Pop-upot magammal, amit önmagában csak meg tudok lebegtetni, és egyenlőre mondhatom azt, hogy jónak bizonyult, ezt majd fogjátok látni. Igaz, hogy azt is hozzá kell tennem, hogy inkább kisebb testű, idézőjelbe rainbow mércével nézve kisebb testű pontyok jöttek, de ezek a pontyok is olyanok voltak, amiért más ugye az egekbe magasztalná ezt a csalit. És akkor most térjünk rád, Laci bácsi, hogy miért is kapott nálad ez az Ace Lobwormos bojli olyan fontos főszerepet az eddigi horgászatod alatt. Hát azért, mert a Kissimmee nekünk nagyon magasra tette a mércét, és egy kicsikét el voltunk keskenyedve, de végül a harmadik nap éjszakáján nekünk is beütött egy nagy ponty ezzel a bojlival. Az éjszaka folyamán hajnal 3 órakor húzta el egy hóemberrel, tulajdonképpen egy hóembernek elkészített szerelékkel. Akadóba belement, elég sokat küzdöttünk vele, de végül Zoli fel tudta kampózni, és elég jelentős fárasztás után meg tudta szákolni ezt a
30 kg feletti, 30 kg 20 dekás halat, amit előzőleg, amikor fárasztottunk, hát nagyon nehéz volt, kifele jövet satszoltunk egy 27-28 kilósnak, de mikor rátettük a mérlegre, tehát túlbillent a 30 kilón, és egy 30 kg 20 dekánál meg is állt. Igen, meg is lepődtünk ezen, mert ugye egy kicsit alatta satszoltuk, de ez a 30 kg fölötti, hát ez mindkettőnknek meglepetés volt, de egy nagyon jó és kellemes meglepetés. Igen, úgyhogy... és ez egy fiú hal volt, amelyik egy teljes tükörponty volt. Mielőtt bemutatnánk ezt a, ha jól tudom, az 5. 30 kg fölötti haladat, igen, Laci, amiből 2 SBS-szel fogtál, azért ezt is el kell mondani. Kérlek, akkor mutasd már be nekünk ezt az észlobon csali kombinációt, aminek ezt az 5. 30 pluszos haladat köszönheted. Hát ez a csali egy kicsit gondot okozott először nekem, ugyanis ez többfajta minőségben készül. Készül természetesen olyan minőségben, ami teljesen süllyedő, tehát ugyanolyan, mint a hagyományos bojlik, de ugyanakkor készül egy kikönnyített változata is, ami jobban létre tudja csalni a halakat is. Ez a wafters, ugye ezt hívjuk waftersnek, ami ki van könnyítve, nem lebeg, de éppen igen. És még van egy harmadik fajtája is, ami még ráadásul különböző méretekben készül, ez pedig a lebegő csalia. Na most ezekből kellett nekem összeállítani egy olyat, amit esetleg az én szívemhez is közel áll, mivel nálam a hóember a nyelő, és nem nagyon szeretek használni olmot se a kibalanszírozáshoz, sőt, hogy még egy kicsikét rigolyás is legyek, azt szeretem, hogyha a horog a fenéken fekszik, és a csali pedig lebegjen, így ez a csali kombináció adta a legjobb lehetőséget arra, hogy a pop-upból egy olyan méretűt válasszak ki, ami a süllyedőhöz teljes mértékben passzol, és ez tudta nekem biztosítani azt, hogy a csali az lebegett szépen a víznek a mozgására, a horog pedig lent a fenéken feküdt teljes terjedelmében. Láthattátok, hogy hogyan lebeg a víz alatt, de annyit hagy mondjak el hozzám, hogy nagyon fontos dolog, hogy Laci bácsi ugye nagyon vastag horgot használ, de sokan szeretnek vékonyabb, vagy inkább azt mondom, hogy könnyebb horgot használni. Aki könnyebb horgot használ, természetesen ott a pop-upot hozzá kell állítani a csalihoz, egy kicsit faragjatok le a levegő csaliból, és akkor ugyanezt a hatást tudjátok elérni. Én úgy gondolom, ne is húzzuk az időt, lássuk akkor a halat. Valami jól akarod. Nagyon szép. Hát ide figyelj, ez 30. Tessék. 30 kg. 30 kg 20 deka. Hát most mit csinálj? Ennyi. Gyönyör. Hát Laci bátyó. Hát köszönöm szépen a segítséget. Hagy gratuláljak. Gyönyörű. 30 kg párdaka, tessék. Írtózatos vastag hátam. Igen. Nagyon. Nagyon szép. Ez az.